Szeretettel köszöntöm a ma esti speakerünket, Keddi G-t, és köszönjük az idejét, amit itt tölt velünk a kedd esti Menedékben, és kíváncsian várjuk az ő tapasztalatát, erejét és reményét a programról. Let me extend the warmest welcome to Keddi G, and welcome to the Tuesday night shelter. This is the name of our meeting. And we truly appreciate the time that you're taking to spend with us. And we can't wait to hear about your experience, strength, and hope in the program. The floor is yours. Thank you. Thank you, everyone. I want to extend a warm welcome to anyone here who is new or coming back. Welcome home. Köszönöm szépen, és én is melegen üdvözlök mindenkit, aki most van itt először, vagy aki visszatér. Isten hozott itthon. Overeaters Anonymous is absolutely my home. I have been here for 16 years. Az OA, az anonim túllevők, nekem biztos, hogy az otthonom, már több mint 16 éve vagyok itt. I'm trying to think where to begin. Próbálom átgondolni, hogy honnan is kezdjem. My favorite, or one of my favorite lines of the big book is... Nekem az egyik legkedvesebb, ha nem a legkedvesebb sorom az anonim alkoholisták nagykönyvéből. That each person in their own words and in their own language. Yeah, go on, so that I sorry. That each person in their own words and their own language talks about how they have found, believed, and been essentially transformed by their own understanding of God. Szóval a kedvenc mondatom az, hogy minden egyes társnak a saját szavaival elmondva, amikor arról beszél, hogy hogyan találta meg az ő saját személyes felépülését és Istent a programban. Ez a kedvenc részem. So really the whole point of this entire program is to develop a relationship with a God of your understanding. Szóval az egész programnak a legfontosabb vonatkozása az, hogy az ember megtalálhassa és megszilárdíthassa a kapcsolatát egy saját felfogása szerinti felsőbb erővel. Just to qualify, so you know why I have a seat in Overeaters Anonymous, I have been 228 pounds, but I've also been 110 pounds. Most néhány szóban hadd meséljem el a történetemet, hogy lássátok, hogy valóban van itt helyem. Nagyjából 120 kg és 50 kg között mozgott a súlyom, tehát mindkét végletet megjártam. But even that huge weight disparity isn't a sign that I'm a compulsive eater. It is a symptom in that food is not my problem. Food is the only solution I have ever applied to my problem. Nos, hát ez a hatalmas szórás a végletes testsúlyaim között igazából egy tünet, mégpedig annak a tünete, hogy én az ételt használtam az életem problémáinak a megoldására. Tehát az étel nem a problémám, hanem ezt használtam megoldásként. So what is my problem? It is that my earliest memory before I even use the food is feeling a horrible, empty hole in my soul that could not be filled up. De akkor, ha nem az étel, akkor mi is az én problémám? Hát az, hogy már kora gyerekkorom óta, amikor elkezdtem a kényszeres evést, egy betölthetetlen, hatalmas űrt éreztem a lelkemben. I felt like I should be somebody else, doing something else with some other people at some other time. And I felt this all the time. Egyfolytában úgy éreztem, hogy valaki másnak kellene lennem,
más emberekkel kellene lennem, teljesen mást kellene csinálnom, és teljesen máskor. Ez volt a folyamatos érzésem. I was chronically uncomfortable in my own skin, and I chronically felt like I did not belong. Szóval szinte krónikussá vált az az érzés, hogy kényelmetlenül érzem magam a bőrömben, és folyamatosan kívülállónak éreztem magam. And as a result, from the time I was a little girl, I used food to feel comfortable, to fill that void and feel at least cut off from the neck down so that I didn't have to deal with this chronic discomfort. És már kislánykorom óta az ételt használtam ennek a hatalmas űrnek a betöltésére, és úgy éreztem, hogy ha eszek, akkor legalább nyaktól lefelé el tudom választani magamat ettől az érzéstől, hogy kívülálló vagyok, nem tartozom oda. And the confusing part is that food did its job. It worked for a very long time to help me feel like I was safe and protected. És a legnagyobb trükk az egészben az, hogy meglehetősen hosszú ideig ez a stratégia működött is. Tehát amikor ettem, akkor valahogy kevésbé éreztem magam kényelmetlenül az életemben. But it really didn't work. It backfired very fast as I put on weight and had no control when I put that food into my body. It was like I was possessed and had to eat more and more and more. Viszont sajnos ez a stratégia, ami egy ideig működött, aztán csúnyán visszaütött, mert elkezdtem hízni, és azt vettem észre, hogy egyáltalán nem tudom kontrollálni azt, hogy mit és mennyit eszek, és folyamatosan egyre többet és többet és többet akartam enni. The best way I can explain it is that when my husband craves a hot fudge sundae, he craves it, he eats it, and then he is satisfied. But when I crave a hot fudge sundae, I put the hot fudge sundae into my mouth, and I'm ravenous for more. Talán úgy tudnám ezt a legjobban érzékeltetni egy példával, hogyha a férjem megeszik egy nagy adag fagyit csoki öntettel, akkor az kielégíti azt az édességvágyat, ami benne volt. Viszont ha én elkezdem enni a nagy adag fagyit a csoki öntettel, egyszerűen olyan leszek, mint egy csillapíthatatlan étvágyú ragadozó, és csak ennem kell. And I really suffered in this part of the disease. There were times in college where I would eat so much, I would fall asleep, and then I would wake up with food in my mouth and eat more. So the debilitating aspect of the disease is incredibly intense. És olyan szörnyű méreteket öltött, hogy nagyon sok szenvedést okozott nekem ez a kényszeres evés. Például amikor főiskolára jártam, sokszor előfordult, hogy annyit ettem, hogy egyszerűen beájultam, és még a számban volt az étel. És amikor felébredtem, akkor egyszerűen csak ettem tovább, és folytatódott a szenvedés. But the confusing thing is that I would be able to put that food down for a period of time, and I would think that I was safe, but I never was. I always went back to the food. És ami viszont meglehetősen összezavarja az embert, az az, hogy például én is hosszabb, rövidebb időszakokra le tudtam tenni ezeket az ételeket, amiktől sóvárogtam, de egy idő után valahogy mégis újra meg újra vissza kellett térnem hozzájuk. So I had an abnormal reaction when I put certain foods and behaviors into my body. It set up an uncontrollable craving. But the bigger part is that I couldn't put it down and stay stopped for any period of time.
Szóval a problémám egyik fele az az volt, hogy egy abnormális reakciót váltott ki a testemből az, hogyha bizonyos típusú ételeket bevittem a szervezetembe, és ennek a tünete, ez a kontrollálhatatlan sóvárgás volt. De a sokkal nagyobb probléma az az volt, hogy hosszabb, húzamosabb ideig képtelen voltam távol tartani magam ezektől a sóvárgást okozó összetevőktől. So really there are two parts of my disease. I have this abnormal reaction to certain foods, but the bigger part is the mental craziness that I have where I can be stable for a while not eating, and then all of a sudden out of nowhere my brain will tell me it's going to be different this time. Try that food, try that behavior, you're safe, go back to it, it's time. Szóval két része van a betegségemnek. Az egyik, ahogy az előbb mondtam, egy abnormális reakció a testi oldalról ezekre az összetevőkre, de a sokkal nagyobb probléma, ez a mentális őrület, ami időről időre, ha egy ideig nem eszem ezeket, elkezd engem arra csábítani, és azt mondja nekem, hogy ezúttal más lesz. És ez nem csak ezekre az összetevőkre, hanem bizonyos kényszeres étkezési magatartás formákra is ugyanúgy igaz. And that was my life. So trying to stay clean of these certain ingredients, behaviors. And for me, those behaviors like dieting behaviors, staying clean for a little bit and then believing a lie in my head saying, you can have it this time. It will help you this time. And here's how. Szóval ebből állt az életem, és kudarcra voltam ítélve, mert ha távol is tudtam tartani magam ezektől a bizonyos összetevőktől egy ideig, illetve kényszeres viselkedési formáktól, például ettől az állandó fogyókúrázástól, úgy éreztem, hogy egy ideig tiszta vagyok, de mégis megszólalt a fejemben a hang, és felhatalmazott rá, hogy újra egyek. So what happened is when you're in this crazy cycle of consuming and then being hungover and then start not using substances and going back and forth, your weight starts to go up and down and up and down. And at the same time, my life, I couldn't have relationships. I couldn't have friendships. I couldn't work. I was very dysfunctional. Szóval, hogy létrejön egy ilyen ördögi kör. Eszem, túleszem, utána kaja másnapos vagyok, szörnyen érzem magam és sóvárgok, aztán nagy nehezen egy időre leteszem, majd újra visszatérek ezekhez a sóvárogtató összetevőkhöz, és a testsúlyom elkezd jójózni leföl. És ennek az lesz az eredménye, hogy az emberi kapcsolataimban teljesen diszfunkcionálissá válok, és nem tudok normális módon működni. And I want to be clear that although the main problem of my disease is in my thinking, it's got nothing to do with my childhood. I had a very abnormal childhood, but that's not why I'm a compulsive eater. És hadd tisztázzak valamit, hadd hangsúlyozzak valamit. A legnagyobb problémám ez az abnormális gondolkodás, hogy újra meg újra elkezdek enni olyan ételeket, amik nem jók nekem, de bár annak ellenére, hogy az én gyerekkorom nem volt egy boldog gyerekkor, egy diszfunkcionális gyerekkor volt, de nem emiatt lettem kényszeres túlevő. A mentális problémám nem emiatt alakult ki. And I had a hard time believing this. I spent my whole life believing it was my parents' fault, it was my brother's fault, it was the abuse's fault, that it had to be somebody else's fault that I had this abnormal reaction to food. And I seemed to have very abnormal thinking. I never was good enough. I never belonged. I never felt comfortable. És megmondom őszintén, hogy eleinte nagyon-nagyon nehezemre esett ezt a tényt elhinni.
mert világéletemben valakit vádoltam az állapotomért, valakit felelőssé tettem. A szüleimet, vagy a bátyámat, vagy az elszenvedett bántásokat, bántalmazásokat, holott az én abnormális reakcióm bizonyos ételekre és az abnormális gondolkodásom nem emiatt volt. But the truth is, I finally ran out of options, having done many, many diets, been to many therapists, been on many medications, and there was nothing I could do to change. So I finally went to Overeaters Anonymous. De aztán az történt, hogy kifogytam az opciókból, egyszerűen nem maradt már semmi. Rengeteg fogyókúrát, diétát kipróbáltam, mindenféle terápiát, mindenféle szakembert meglátogattam, és végül teljesen eszköz nélkül maradtam, és ekkor találtam rá az anonim túllevőkre. When I got to OA, I put myself on a diet and thought that losing weight and being on a food plan, not eating certain foods or behaviors would change my life, but it did not. És amikor bejöttem az OA-ba, akkor ráálltam egy bizonyos étrendre, egy bizonyos diétára, és biztos voltam benne, hogyha ezt tartani tudom, bizonyos ételektől távol tartom magam, akkor minden rendben lesz, de egyáltalán nem ez történt. What I learned is abstinence itself is not the solution. I need to be abstinent from my addictive foods and behaviors, but in a state of physical abstinence without the steps and God, I am the most agitated that I've ever been because I no longer have medications to help me, meaning food. Szóval az abstinencia, tehát ezeknek az ételeknek a nem fogyasztása önmagában még nem lesz megoldás a számomra. Egyértelmű, hogy abstinensnek kell lennem, hogy a fizikai tünetektől távol tartsam magam, viszont a lépésmunka nélkül és a felsőbb erőmmel való kapcsolat nélkül az lesz az eredmény, hogy irritált és ingerlékeny vagyok folyamatosan, hiszen letettem azt, ami nekem korábban erre a megoldást jelentette, az ételeimet. Azok nélkül vagyok. And I did a lot of damage in that state. I was mean to other people. I lost 4 different jobs. I couldn't control my emotions. I was unhappy. I was depressed. I was anxious. It seemed that being on this OA diet just did not work. És ebben az állapotomban, az ételeim nélkül, de nem felépülve, rengeteg kárt tettem másokban és az életemben. Folyamatosan gonoszkodtam az emberekkel, 4 különböző állást veszítettem el, egyáltalán nem tudtam kontrollálni az érzelmi kitöréseimet és reakcióimat, boldogtalan voltam, depressziósnak éreztem magam, tele voltam szorongással. But what I finally came to learn through studying the big book, which is the textbook that we use, being entirely abstinent and learning how to work the program, is that I needed to do the steps to learn what was wrong with my personality and develop a relationship with God, and only that God could change me. És aztán végül, egy hosszabb időszak után rájöttem arra, hogy hogyan is kell működtetnem ezt a programot. Az Anonim Alkoholisták nagykönyve egy kvázi tankönyvül szolgál, ami megtanítja nekem, hogy hogyan használjam a programot, hogy abstinensnek kell lennem, de emellett meg kell tudnom, mélyére kell ásnom annak, hogy mi a baj a karakteremmel, a személyiségemmel, hogy aztán egy erős kapcsolatot tudja kiépíteni a felsőbb erőmmel. And the only reason I'm still here is because I cannot manage my life. I am
I must have a power greater than me help me to live my life. And I learned that through living in recovery one day at a time. És az egyetlen oka annak, hogy a mai napig itt vagyok, az az, hogy én nem tudom egyedül élni az életemet. Nem tudom, hogy hogyan kell, egy nálam hatalmasabb erő irányítása nélkül. És mindenre a felépülésben való élet során jöttem rá, egyszerre csak egy nap. And I follow a very disciplined program because I never was light with my addiction. The only thing I did lightly was drink Diet Coke when I was binging my brains out. És hát meglehetősen fegyelmezett és szigorú az én programom, és soha-soha nem vettem könnyedén a zabálást sem. Az egyetlen light dolog az életemben az a kóla volt, amiből hatalmas mennyiségeket tudtam magamba dönteni. So my recovery comes first. I get up in the morning, I take quiet time, I talk to sponsor and sponsees, I do prayer and meditation, I go to a meeting. Szóval az életemben a program a legfontosabb. Fölkelek, imádkozom, fontos, hogy szponzorálok, és gyűlésekre járok. We got 5 minutes to go. Yeah, I'm wrapping up. Thank you. I've not been abstinent all 16 years. I did have a break with exercise bulimia over a year ago, in which I was using exercise to become the thinnest person in the room, and it didn't work. Nem voltam abstinens ez alatt a 16 év alatt teljesen végig. Nagyjából 1 évvel ezelőtt volt egy visszaesésem, amikor is az úgynevezett testedzés bulimiával, tehát túledzéssel veszítettem el az abstinenciámat. But I will say the grace of God saved my life through my fellows, through my sponsor, and through God helping me see the truth, get entirely abstinent, work the steps again, and now live in the latter steps. But the most important thing I do every day is surrender to and live with a power greater than myself, which has given me my life. Viszont sikerült visszajönnöm, tehát az abstinenciám megtörése után a társaim segítségével, a szponzorom segítségével és a felsőbb erőm segítségével újra teljesen abstinensé tudtam válni, újra végigcsináltam a lépéseket, és úgy találom jelenleg, hogy felépülésben élve a legfontosabb az alázat és a saját akaratom átadása a felsőbb erőmnek, illetve, hogy az életem minden megnyilvánulásában őt igyekezzek követni. So I just want to thank you and give you so much hope to let you know that if you're still breathing, you have hope to be in this recovery program, and there is hope for you to get better. Szóval köszönöm, hogy mindezt elmondhattam, és szeretnélek titeket biztosítani arról, hogy van remény, amíg lélegzel, addig van neked remény ebben a programban a felépülésre. It has been an honor to be translated as well, because it slowed me down. I talk very fast and I tell big stories, but it's wonderful to just keep it simple. So I hope there's been something that I've said that's been helpful, and just know my job is to be of service. So please let me know how I can help. Nagyon örülök, hogy tolmácsolva volt mindaz, amit mondtam, mert hajlamos vagyok nagyon-nagyon gyorsan beszélni, és hosszadalmas történeteket elmesélni, de most így úgy éreztem, hogy össze tudtam foglalni azt, ami a legfontosabb, és nagyon remélem, hogy ezzel a szolgálattal hasznotokra lehettem, és szóljatok, hogyha bármiben segíthetek. And please forgive me for the sunglasses.
I'm about to pick up my kids and I can't see without my glasses, so I apologize. És bocsi, hogy napszemüvegben ülök itt, de nem sokára a gyerekekért kell mennem, és nem látok a napszemüveg nélkül, úgyhogy ezért van rajtam. Thank you very much, Katie. We appreciate your time and your story. Köszönjük szépen, Katie, és nagyra értékeljük az idődet és a történetedet. And now we're gonna have some questions. És most visszaadom a szót a levezető társunknak.